hihetetlen. Aztán még ilyen? Hát nem. Mert talán igen, egy párszor. Voltunk szépen, az is ilyen. Basszeg, ez nagyon fura. De hát tudom viselni, így kell minden nap. Bánom, hogy nem vettem is egy ilyen fényképet, ami neked van. Mert hogy azt kellett volna. Tudom, ki lehet menni a másik fele is. Elmegyünk a marra. Milyen szemügyedettél? Nézd, nem kell. Azért nem semmi.